Mi történne, ha a Földön élő összes emberi lény hirtelen eltűnne? Valamikor a jövőben ez a sors várhat bolygónkra. Ez a történet nem az emberiség eltűnésének módjáról szól, hanem arról, mi történik a világgal, amit magunk mögött hagyunk. Élet az emberiség után. Az emberek eltűnésének gondolata sci-fibe illő rémálomnak tűnhet. Ám előbb-utóbb eljön a nap, amikor ez bekövetkezik. A nap, amikor már nem élnek emberek a Földön. Nem nehéz elképzelni, hogy az emberiség egyszer eltűnik a Föld színéről. Minden generációnak megvannak a maga Armageddon vagy apokalipszis történetei. Mi vagyunk az első generáció, amely szándékos cselekedetek révén saját végzetét okozhatja. Vajon milyen lesz az élet az emberiség után? Elgondolkodunk a saját pusztulásunkról szóló mítoszokon. De azon is, hogy talán valaki más jön utánunk. Mi lesz velünk, ha mi eltűnünk? Mi lesz a Földdel, ha én már nem leszek? Ez a világ legtermészetesebb kérdése. Egy nappal az emberiség után. Képzeljük el, hogy az emberiség ideje lejárt. Föld fölötti uralmunknak vége. Íme a Föld. Lakossága 0. Órákkal távozásunk után a fények kezdenek kihújni világszerte. Az Egyesült Államokban az energia több mint 70%-át fosszilis tüzelőanyagok égetéséből nyerik. Az erőmű csak addig termel majd elektromosságot, amíg a tüzelőanyag el nem fogy. Ha nincs, aki pótolja az erőmű tüzelőanyagát, akkor a fények hamarosan kialszanak a városokban, az egész világon. Az atomerőmű katasztrófák valószínűsége nem túl nagy. Egy átlagos reaktorban annyi tüzelőanyag van, ami 2 évig biztosítja működését. Ám a termelt áramot elhasználó emberek nélkül a reaktorok automatikusan biztonsági üzemmódra váltanak, mindössze 2 nap alatt. Még a szélenergia sem tart örökké. A turbinákban lévő csapágyakat olajozni kell ahhoz, hogy működjenek. Ha nincs, aki karban tartsa a turbinákat, azok nem fejlesztenek elektromosságot. Miközben az erőművek termelése leáll, az elektromos hálózat zavarai áramszünet lavinákat indítanak el világszerte. Néhány hét után a bolygó olyan sötétségbe borul, amilyet nem tapasztalt, mióta a primitív emberek először kuporodtak tábortüzeik köré. A mesterséges fény utolsó földi sugara vélhetően Amerika délnyugati részén lesz látható. Itt a hatalmas Hoover-gát vízi erőműve meg sem érzi az emberek hiányát. Üzemanyag forrása gyakorlatilag korlátlan. A Hoover-gát üzemanyag tartaléka valójában a gát mögötti Meade-tó vízgyűjtő medencéje.
Így amíg a medencében van víz, addig képes működni az erőmű. A medence vízzel látja el a vízturbinák működtette generátorokat. Ezek a generátorok automatikusan működnek, egészen addig, amíg a rendszer gond nélkül üzemel. Ha én és a csapatom ma este távoznánk, és nem térnénk vissza a Hoover gáthoz, az erőmű jelenlegi állapotában nélkülünk is működne tovább. Ez így lenne egy hét múlva, több hét vagy több hónap múlva is. Sőt, talán néhány év múlva is minden rendeltetés szerint üzemelne. Lehetséges, hogy az emberiség utáni életben a Hoover gát lenne az utolsó működő erőművek egyike. Minden elképzelhető. Miközben világszerte kihújnak a fények, más rendszerek is hamar kezdenek meghibásodni. Minden jelentős város alatt alagutak komplex hálózata bújik meg. Ezekben szennyvízcsatornák vagy vezetékek húzódnak, a nagyvárosok esetén szállításra is szolgálnak. Ezek nagy része a talajvíz szintje alatt található, és szárazon tartásukhoz egy szivattyúrendszerre van szükség, amellyel szükség esetén lecsapolják az alagutakat. New York City metró alagútjai alatt mintegy 700 szivattyú dolgozik folyamatosan, hogy távol tartsa a talajvizet, átlagosan napi 50 000 köbméter vizet szorítva ki. Ha az emberek nem lennének itt, nem volna senki, aki bekapcsolja a szivattyúkat. Becslések szerint az alagutak úgy 36 óra alatt megtelnének vízzel. Tíz nappal az emberiség után. Eközben a föld fölött rothad az élelem a szupermarketek polcain. A háztartási hűtőgépek a romló étel puszta tárolóivá válnak. De a leolvadó fagyasztókból származó víz ideiglenesen mentővet biztosíthat néhány általunk hátrahagyott élőlény számára. Milyen sors vár családi kedvenceinkre, ha nem lesznek emberek, akik gondoskodjanak róluk? Rögtön az elején tömegesen fognak hullani a kutyák. Attól a pillanattól fogva, hogy eltűntek az emberek, nem hozzák létre a hulladékot, sem pedig az élelmet, amin a kutyák élnek. A kutya nem tud konzervet nyitni, sem pedig hozzáférni a hűtő tartalmához. Ki kell jutnia a házból. A család kutyájának ki kell jutnia, vagy ott pusztul el. És amint kijutott, valamilyen élelemforrást kell találnia. Az első dolguk, hogy kiugranak az ablakon, és immár a szabadban vannak egy új tájon. Ösztönösen turkálni kezdenek a rothadó dolgok között, amelyek elborítják a világot. Becslések szerint a világon 4 millió kutya él, melyek 300 különálló fajra oszlanak. Ám nagyon kevesen képesek életben maradni az emberiség eltűnése után. A legkisebbek vélhetően egy hétig sem bírják. A kisebb kutyák számára nincs hely. A kutyákban erős a versenyszellem. A farkasok felülkerekednek a préri farkasokon, a préri farkasok a rókákon, és feltételezzük, hogy a hierarchia a házi kutyák között is érvényesülne. A házi kutyák számos egyedi vonása, melyet szándékosan tenyésztett ki az ember az idők során, most súlyos hátrányt jelent a túlélésért vívott harcban. A kurtalábú, rövid vagy hosszú pofájú kutyák sorsa meg van pecsételve. Nehézkesen fognak mozogni,
Nem tudnak majd kutatni és kóborolni. Úgy vélem, az arany középútnak, az átlagos kutyának van a legnagyobb esélye. Hosszú távon túl fogják élni, de nem lesz könnyű dolguk. Miközben az életben maradt házi kedvencek új helyüket keresik a társadalomban, a házi kártevők lassan észreveszik hiányunkat. Ezek a mindenütt jelenlévő apró élőlények, mint a patkányok és a házi egerek, látszólag nélkülünk is jól megvolnának, de valójában meglepő mértékben függnek élelemtartalékainktól. A patkányokat és egereket többnyire együttélő rágcsálóknak nevezik, ami azt jelenti, hogy szó szerint osztoznak az élelmünkön. Erősen függnek az emberektől. A kis házi egér és a norvég patkány remek példa az